Na hát, hello, üdvözlök mindenkit ebben a mai videóban. 10-szer fogunk droppolni Peter Griffinhez, és meglátjuk, hogy hányszor tudom megölni. És ez rankedben lesz, úgyhogy kezdjük is. Egyébként van egy Discord szerverünk, oda lépjetek be, link a leírásban, és rányomtok, akkor meg be tudtok lépni, és látni fogjátok mindig, mikor kijön egy új stream. És vannak hasznos weboldalak, XP farma, XP mappek, úgyhogy minél hamarabb lépjetek be. Itt szoktam itt a tetejére jönni, és itt szoktam beugrani. Útok szoktak, hát most csak egy medkit van, ez annyira jó. De így megyünk lejjebb. Be. Jó. SMG pisztoly. Jó, egy halt. Jó, meghalt. Most ugrunk ide, még nem jártam. De nézzük, hogy sikerül, hogy ide ugrunk. Jó. Nézzük, hogy nem csúszik. Nagyon durva. Peter, te is. Én hogyha bemegyek rögtön a széfhez. Milyen kevés itt az ember. Egyébként a végeredmény 5-5 lett. 5-ször meg tudtam ölni, 5-ször meg nem. Úgyhogy hát nem annyira jó, de elmegy. Na hát ennyi is lett volna ez a videó, köszönöm, hogy megnéztétek, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, hogy tetszett a videó, és csatlakozzatok a Discord szerverhez. Sziasztok!